1969. július 20-a. 4-jel előre, jobbra sodródunk. 11-jel előre. Szépen Egy nemzedék legnagyobb eredménye. Ha kiejtik a kamerát, érte kell menni. Houston, vettük. Itt a nyugalombázis. A sas leszállt. Vétel, vettük, hogy leszálltak. Most már látniuk Az emberiség legbüszkébb pillanata. Kis lépés ez egy embernek. Hatalmas lépés az emberiségnek. Most már látjuk, jó a vétel. Egy 40 éves titok. Nem hivatalos ideje, 1:11:37. Indulhat? Megerősítették, hogy megszakadt a kapcsolat az Apollo 11-jel. Az Apollo 11 a hold túlsó oldalán van. Neil, a sötét oldalon vagytok. Küldetés indul. 21 percetek van. Biztos kirakták az antennákat. Nyílt repülés, kabin emelkedik. Vétel. Jó ég. A hajótest megsérült. Jelentős a kár. Se életjel, sem mozgás. Csináljanak fotókat, hozzanak mintákat. Nem fogják elhinni, mit látunk. Rendezte Michael Bay. Mégsem vagyunk egyedül, igaz? Nem, uram. Nem vagyunk egyedül. Producer Steven Spielberg. Transformers 3.